Köszöntöm Önöket, ez a Pannon Televízió híradója, Kókai Mónika vagyok. Február 20-a van Aladár és Álmos névnapja. Érkezzenek a nap kiemelt hírei, először csak röviden. BB plus szintű Szerbia hitelminősítése, tette közzé a Fitch Ratings hitelminősítő. Szerbia is részt vesz Abu Dhabiban a nemzetközi fegyverkezési és hadi kiállításon, a világ egyik legnagyobb ilyen jellegű eseményén. Meglepetés látogatást tett az amerikai elnök Kijevben. 61,5 millió dinárral támogatja a tartomány a nemzeti tanácsok működését. BB plus szintű Szerbia hitelminősítése, tette közzé a Fitch Ratings hitelminősítő. Az adatok szerint 2022-ben 2,3%-kal nőtt az ország GDP-je, a munkanélküliség pedig alacsonynak mondható, 8,9%-os volt a múlt év harmadik negyedévében. 2023. januárjában 50,2%-os volt Szerbia államadóssága a Fitch Ratings adatai szerint. Stábunk annak nézett utána, hogy mindez mit is jelent a mindennapi életben. A Fitch szerint a hazai valuta, vagyis a dinár árfolyamának stabilitása és a viszonylag magas gazdasági növekedés megmaradt, ezt az ország pénzügyi és makrogazdasági stabilitása kulcs tényezőinek tekinti. A Fitch döntése megerősíti, hogy Szerbiában a kedvezőtlen nemzetközi körülmények, valamint az elsősorban az ukrajnai konfliktus okozta globális válság és bizonytalanság ellenére megfelelő gazdaságpolitikát folytatnak, amely jó eredményeket hoz. Ez áll a szerb pénzügyminisztérium jelentésében. Egyértelmű, hogy Szerbia az egész világ előtt álló kihívások ellenére továbbra is jó makrogazdasági mutatókkal rendelkezik, tette hozzá Siniša Mali. A pénzügyminiszter szerint tavaly rekord mennyiségű 4,4 milliárd euró közvetlen tőkebeáramlást ért el az ország, ami azt mutatja, hogy a befektetők nem veszítették el a Szerbia iránti bizalmukat, továbbra is vonzó befektetési célpontnak tekintik. De mit is jelent valójában a BB plus hitelminősítés? Hogyan hat ez az ország polgárainak mindennapi életére? Ezt kérdeztük Karai László közgazdásztól. Tulajdonképpen ez a minősítés azt jelenti, hogy ajánlják Szerbia gazdaságával való befektetést és Szerbia devizakötvényeinek vásárlását, ugyanis hát a minősítés azt bizonyítja, hogy stabil a gazdaság fejlődésének iránya. A Fitch jelentésében az áll, hogy Szerbia hitelminősítése egy felelősen irányított makrogazdasági politikának köszönhető, ami által az energiaválság negatív hatása ellenére is magas szinten tartották a devizatartalékot. Szerbia az idei gazdasági évbe optimizmussal lépett be, ezt mondta Alekszandar Vlahović, a Szerbiai Közgazdászok Szövetségének elnöke. Ovu godinu uvozimo se nešto malo više optimizma nego što je to bio slučaj kada su prvobitne projekcije iz oktobra prošle godine emitovane od strane međunarodnih financijskih organizacija, mislim Svetsku banku i MMF. Taj nešto bolji optimizam bazira se nešto boljim rezultatima koje pre svega privreda eurozone učinila u posljednjem kvartalu prošle godine i na činjenici da je inflacija počela da pada bržim tempom nego što se očekivalo. Előrejelzések szerint az infláció Szerbiában 2023 első negyedévében éri el a csúcsot, a következő időszakban pedig az évközi infláció csökkenésére, 2023 második felétől pedig az egyszámjegyű inflációhoz való visszatérésre lehet számítani, ami gátat szabhat az áruk és szolgáltatások árának további növekedésének. Szerbia behozatali illetéket vet ki a tejre és egyes tejtermékekre, írja a szerbiai RTV. Jelen a Tanaskovic mezőgazdasági miniszter az importdíj kapcsán kiemelte, a belföldi piaci viszonyok stabilizálását kívánják elérni az intézkedés bevezetésével. Meg akarjuk állítani a tej felvásárlási árának további zuhanását és ezzel a szerbiai termelőket megvédeni, tette hozzá az Agrártárca vezetője. A szerb kormány döntése alapján a behozatali tej
literjére 15 dinár a vám, a sajtok esetében kilogramonként 30 dinár. Februárban tüntettek a tejtermelők Szerbiában, Belgrádban a mezőgazdasági minisztérium épülete előtt a gazdák a behozatali tejet kiöntötték az aszfaltra. Egyebek mellett a tejprémium és a támogatás növelését, a kivitel engedélyezését, garantált felvásárlási árat, valamint az import tejre vonatkozó védővám bevezetését követelték. Ez utóbbiról született most döntés. Soha nem látott világméretű verseny folyik a fegyverkezés terén, Szerbiának pedig ilyen helyzetben erős katonasággal kell rendelkeznie. Erről beszélt Alekszandar Vučić Abu Dhabiban. Szerbia elnöke az Egyesült Arab Emírségek fővárosában tartózkodik, ahol megjelent a most kezdődő nemzetközi fegyverkezési és hadikiállításon, valamint a haditengerészeti vásáron. Az év végéig mintegy 700 millió eurót fordít az ország a hadsereg és a szerbiai védelmi ipar fejlesztésére. Ha a világ fegyverkezik, Szerbiának is így kell tennie, mondta a szerb államfő Abu Dhabiban. Mi ćemo u narednih 2023. i 2024. da kupimo 200 teških vozila, dakle 200 nije samo vozila, 200 teškog oruđa za našu vojsku domaću industriju. Od toga 109 Miloša, 39 Lazara, 26 modernizovanih tenkova, koliko BVP-ova? Gardemova 26 isto, ubacit ćemo 12 gvozdika, to su vam 122 mm haubice, nešto manjeg dometa nego što je Nora, ubacit ćemo 8 ili 12 ognjeva novih, dakle to su višecevni bacači raketa modularni, novi veoma važni. Vidi se i na ukrajinskom sukobu kako to ide, 60 talasa. Mint mondta, a felfegyverkezési világverseny elkezdődött, és a nagy kereslet miatt a fegyverkészletek elfogynak. Hangsúlyozta azt is, hogy Szerbiának erős hadsereggel kell rendelkeznie, ezért ösztönözte a fiatalokat, hogy jelentkezzenek a különleges egységeknél. Pozivam mladići i devojke da se prijave. Što je moguće pre, osnovna plata 220.000 dinara, kod nas je odnos dinara prema evru vrlo čvrst, što znači da će primati svakako preko 2.000 evra na mesečnom nivou. A szerb államfő szerdáig tartózkodik Abu Dhabiban, ahol több fontos egyeztetésen is részt vesz. Váratlanul megbénult Kijev központja, meglepetésre ugyanis az ukrán fővárosba utazott Joe Biden amerikai elnök. Az ukrajnai látogatást nem jelentették be előre, korábban csak arról értesítették a nyilvánosságot, hogy Biden Lengyelországba utazik majd, ahol két napot tölt az Ukrajnába egy éve kezdődött orosz invázió évfordulóján. A terv változott, és ma az amerikai elnök Kijevben találkozott Volodymyr Zelenszkijjel, Ukrajna államfőjével. Ezzel Biden azt üzente, megingathatatlanul támogatja Kijevet, Ukrajna szuverenitását és területi integritását. Újságíróknak röviden annyit mondott, egy éve kitart Kijev, kitart Ukrajna, a demokrácia is kitart. Egy újabb 500 millió dollár értékű hadászati segélycsomagot jelentett be, és újabb szankciók bevezetését helyezte kilátásba Oroszország ellen. Átfogó stratégiai együttműködés jött létre Magyarország és Kína között az utóbbi években, amelyből a magyar gazdaság rendkívül sokat profitált, közölte Szijjártó Péter magyar külgazdasági és külügyminiszter, miután kínai kollégáját Wang Yit fogadta Budapesten. Szijjártó Péter arra is kitért, hogy a jelenlegi gazdasági krízis idején Magyarország minden nehézség ellenére is növekedési pályán tudta tartani a bruttó hazai termékét. Mint mondta, ez amiatt is sikerült, hogy Magyarország illovas szerepet tölt be az európai gazdaság átalakulása szempontjából vezető iparágban, az átalakulóban lévő autóiparban. Wang Yi kiemelte, hogy bár Kína és Magyarország messze van egymástól földrajzilag, a kapcsolat nagyon jól fejlődik. Hozzátette, kölcsönös tisztelet és bizalom van a felek között.
Nem kutatnak tovább túlélők után Törökországban. A földrengés sújtott a térség nagy részén, a vasárnapi nappal befejezték a mentést. A természeti csapás több mint 46 ezer emberéletet követelt Szíriában és Törökországban összesen. Közben a térségben továbbra is rendszeresek az utórengések. A február 6-ai földrengés sorozatban több mint 345 ezer lakás semmisült meg Törökországban. A hatóság emberei most házról házra járnak, hogy meghatározzák, melyik épület lakható és melyeket kell lezárni. A fedél nélkül maradt embereket igyekeznek sátortáborokban elhelyezni. Eközben a szomszédos Szíriában sokan arra panaszkodnak, hogy nincs hová menniük a földrengés után. $61,5 millió dinárral támogatja a tartománya a nemzeti tanácsok működését. A pénzt 17 vajdaság területén működő kisebbségi parlament között osztották szét. A támogatásokról szóló szerződéseket Újvidéken írták alá a testületek vezetői és az illetékes tartományi titkárság. A Magyar Nemzeti Tanács működését tavaly több mint 13 millió dinárral, a programjaik megvalósítását pedig 11 millió dinárral támogatta a tartomány. Az MNT idén is ennyi pénzt kapott, mondta el Fremond Árpád, a testület elnöke. Biztosítja a gördülékeny működését magának az intézménynek is, természetesen nem csak a tartományi szintről, hanem országos szintről is várjuk a támogatásokat. Az tavaly évben mintegy 60 millió dinár tett ki. Bízunk benne, hogy az az összeg is tud valamennyit növekedni, hiszen igazából a költségvetésben van egy bizonyos emelkedés a nemzeti tanácsok számára országos szinten. Nagyon fontos az, hogy mi a Magyar Nemzeti Tanácson belül azt láttuk, hogy rendszeresen érkeztek meg ezek a támogatások a tartomány részéről a tavalyi évben. Ez kiemelten fontos mindenki számára, hiszen így könnyebben tudunk tervezni. Szerbiában összesen mintegy 15 ezer görög nemzetiségű polgár él, sokan közülük Vajdaságban. A nemzeti tanácsokat 2004-ben alapították meg. A tartomány 100 ezer dinárral támogatja a működésüket. Ők azonban keveslik az összeget. Az askáli, az orosz és az egyiptomi nemzeti tanácsokkal összefogva szeretnék elérni, hogy a támogatások összege növekedjen. Ravnopravnost nacionalnih manjina, da bi saslušali naše aktivnosti, naše potrebe i da vidimo da li postoji mogućnost da se ovih 8.500 na mesečnom nivou opredeli nešto više. A nemzeti tanácsok a támogatást négy részletben, negyedévenkénti kifizetésekkel kapják meg. Az odaítélt összegek már évek óta nem változtak, és úgymond valójában elérkeztünk ahhoz a ponthoz, amikor arról kell gondolkodnunk, hogy hogy tudjuk ezeket az összegeket megnövelni. Ezért az év folyamán azon fogunk dolgozni, hogyha lesz lehetőségünk költségvetés kiegészítéssel, vagy különféle költségvetés változtatásokkal növeljük az eszközöket, és még többet tudjunk biztosítani a nemzeti tanácsoknak. A tartomány a támogatásokkal a nemzeti tanácsok működését, illetve a kisebbségi jogok előremozdítását segíti. Nyitva áll a lehetőség a francia nagybefektetők számára, hogy beruházásaik Szabadkáig is elérjenek. A kisbajmoki ipari övezetben a városvezetés szívesen látna franciaországi cégeket. A kultúrában is komolyabban együttműködne Szerbia és Franciaország a jövőben. Egyebek mellett ezekről a témákról egyeztetett Stevan Bakić szabadkai polgármester és Pierre Kosárt Franciaország belgrádi nagykövete. A felek egyetértettek abban, hogy tovább kell erősíteni a gazdasági és politikai együttműködést. Do dana današnjega ono što treba da se zna da na teritoriji Republike Srbije posluje 100 kompanija francuskih i zapošljava 17.000 ljudi. Dogovorili smo se, a i ja sam izrazio želju da Republika Francuska kao velika država, ekonomski jaka i značajan politički faktor, bi trebala da ima jednu jaku francusku kompaniju koja bi postala deo porodice stranih investitora u slobodnoj zoni.
Látogatási tilalmat vezettek be a Szabadkai Közkórházban, az intézményben és annak udvarában pedig mindenkinek kötelező az orrot és a szájat eltakaró maszk viselése. A döntést a Vajdasági Közegészségügyi Intézet ajánlásával összhangban hozták meg, az aktuális járványügyi helyzet figyelembevételével. Az illetékesek adatai szerint ugyanis az influenzás és egyéb légzőszervi betegek száma indokolttá teszi a szigorítást. A döntés visszavonásig lesz érvény. Nézzük, milyen témák lesznek még a híradó folytatásában. Több ezer látogató segített a busóknak elűzni a telet Mohácson. Kultúrműsorral ünnepelte a BMS körzeti szervezete Zomborváros napját. Beruházásokban gazdag évet tudhat maga mögött Tótfalu, és újabb lendülettel vette kezdetét az új év is. Épül a régi mesterségek bemutatására és a különféle kiállításoknak otthont adó objektum a faluban. Terve van a közvilágítás bővítése, valamint az ifjúsági otthon modernizálása is. Új nyílászárókat kapott a Tótfalu központjában található régi kocsma épületének egyik szárnya. Itt készül a régi mesterségek múzeuma. Letisztult hófehér falak, az ideillő világítással és stílussal. Az ide látogatók a többi között megismerhetik majd a varró és szabó műhelyben található munkagépeket, de a régi asztalos szerszámok is helyet kapnának. Az épület másik része kiállító teremként is működhetne, hiszen már most számos kiállítandó tárgy található a faluban. Gyakorlatilag már szinte készen van, hogy el tudjuk indítani a kiállításokat, illetve megnyitni, de hát van még hátra munka, tehát munkálatok. A nyílászáróknak csak az egyik részét sikerült kicserélni az eszközökből, a másik része az még várat magára, tehát azt is lassan, más nem önerőből megpróbáljuk megvalósítani. A faluban sok turista érkezik és átutazó fordul meg, így a vezetőség és a civil szervezetek tagjai igyekeznek mindig valami újat létrehozni. A faluban évek óta nagy gondot okozott a helyi ifjúsági otthon, ugyanis a felszerelések nagyobb része előregedett. Az elmúlt hónapokban két új klímaberendezéssel látták el az épületet, amit a fűtési időszakban is tudnak használni. Új padokat és asztalokat, gázkazánt vásároltak, de felújították az elektromos hálózatot is. Ez az épület ad otthont ugyanis eseményeknek, bálaknak, és szinte minden a közösséget érintő programnak. Az idei évre pedig a vizes góc felújítása van előirányozva. Kérték tőlünk a pénzügyi tervet, amit most mi a valószínű napokban el fogunk készíteni, meg lesz, tehát megterveztessük, és akkor utána úgy tudunk majd a községi vezetőséggel majd leülni, elbeszélgetni. De ez nagyon fontos lenne, mert ugye úgy akarják megcsinálni, hogy innen a teremből lehessen kimenni, meg bejönni, tehát ne kelljen kívül közlekedni a kultúrotthonnál, mert ugye télen az egy kellemetlen dolog. A helyi közösség tervei között szerepel még a Tótfalut Bogarassal összekötő út és a faluban lévő még sáros utcák javítása is. Bővítenék a közvilágítást is, amelyhez 960 méter kábelra és 20 égőre van szükség. Erre a szükséges pénzeszközöket már sikerült biztosítani. Rekord eredményekkel zárta a 2022-es évet Vajdaság a turizmus terén, mondta Nenad Ivanisevics. A tartomány az elmúlt két évben több mint 500 millió dinárt fordított idegenforgalmi fejlesztésekre, emelte ki a tartományi idegenforgalmi titkár. Vajdaság turisztikai kínálatával legközelebb a csütörtökön kezdődő belgrádi turisztikai vásáron ismerkedhetnek majd az érdeklődők. Nagy hangsúlyt fektetnek az ingyenségek ismertetésére. Kiemelt szerephez jutnak a vajdasági borok, továbbá a legnépszerűbb vajdasági rendezvényeket is bemutatják. Emellett pedig női vállalkozókat és a régi mesterségeket is népszerűsíteni fogják. Vajdaság a klasszikustól a varázslatig jelmondattal mutatkozik be a vásáron, jelentette be Ivanisevics. 22 járművel gazdagodott a Vajdasági Vöröskereszt. A szervezet gépparkja Skoda Fabia gyártmányú használt járművekkel bővült, amelyek osztrák adományokból lettek vásárolva. A beszerzést a tartomány és Ópazova község támogatta. A járművek átvételére Újvidéken került sor.
Vasárnap tartották a busójárás főnapját. Több ezer látogató érkezett a hétvégén Mohácsra, hogy megismerjék a hagyományokat és átéljék a fesztivált körülvévő karneváli hangulatot. Egész nap a kerepelő busóktól volt hangos Mohács. A településre több ezren látogatnak el ilyenkor. Ez egy nagyon jó hely, és szeretem ilyenkor, mert sok ember kín van, és a legjobb benne az, hogy mindenki igazából kicsit tud emberekkel jobban kommunikálni, meg közösségben van, és ez nagyon jó dolog. Csónakokkal kelnek át a Dunán a busók, hangos ágyú dörgések közepette. Ezt követően vonultak fel Mohács utcáin. Apukám karolt fel, 3 éves korom óta öltözök, aktívan részt veszek a busójárásba, igazából, hogy mondjam, most nyilván minden évben új ruhám van, most idén például 3 ruhám van, és mindig az a lényeg, hogy ne ismerjenek fel. A sokac lányok az arcukat eltakaró, sokac népviseletbe öltözött lányok. Ők is részei a forgatagnak. Ugyanúgy mi is üzzük a telet, figyelünk a busókra, azért ugye ők nem sok mindent látnak, azért úgy belekarolok a busomba, és akkor segítek neki, hogy azért ne össze-vissza menjen, meg ne veszünk el egymástól. A Jankele a mohácsi busójárás másik jelmezes alakja, a buson kívül. Jelmeze rongyokból áll, de a Jankelénél egy zsák is van, amely hagyományosan hamuval, liszttel, manapság inkább rongyal vagy fűrészporral van megtöltve. Nyilván vannak ennek is azért típusai, amik megpróbálunk hagyományőrzők lenni, fontos, hogy legyen egy bocskor, bitykös harisnya, sokacnadrág, sokacink. Ezek azért fontosak, hogy a népviselet megmaradjon. Sötétedéskor a télbúcsúztató koporsó vízre bocsátása után mágiát gyújtottak, amit a főtéren körbe is táncoltak. A télűző ünnepség húshagyó keddig tart, ekkor égetik majd el a télkoporsóját, ezzel pedig megkezdődik a böjti időszak. Színvonalas kultúrműsorral ünnepelte a Vajdasági Magyar Szövetség Nyugat-Bácskai Körzeti Szervezete Zomborváros napját vasárnap a Magyar Polgári Kaszinóban. A településnek Mária Terézia adott szabad királyi városi rangot. A helyi polgárság pedig 1749. február 17-én kapta meg a város státuszát igazoló okiratot. Orsovai Hedvig Zomborban született, jelenleg Budapesten tanul a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetemen klasszikus zongora szakon. A városnapi ünnepségen azonban operett részleteket énekelt a Csárdás királynőből és Vivaldi-tól. Amióta Pesten vagyok, azóta tanítanak énekelni, mert egy kóros iskolába mentem, 8. osztályba. Hát igazából olyan tanárok tanítottak, mint például Gál Weber Ildikó, ő a bécsi operaházban énekelt. Bartók Konziban tanultam énekelni, különböző kórusokban tanulok mai napig. A VMS Nyugat-Bácskai Körzeti Szervezete már 5. éve rendezi meg központi ünnepségét a városnap alkalmából. Pelt Ilona, a VMS Nyugat-Bácskai Körzeti Szervezetének elnöke kiemelte, ez egy olyan jeles nap, amit magyar viszonylatban is méltóképp meg kell ünnepelni. Számunkra ilyenkor az a legfontosabb, hogy színpadon látjuk a legtehetségesebb gyermekeinket, akikre büszkék vagyunk. Vannak közöttük olyanok, akik már Budapesten vannak, és nagyon komoly pályát futottak be. Egyebek mellett a kisebbségi jogok tiszteletben tartására, valamint a magyarság megmaradásának fontosságára hívta fel a figyelmet ünnepi beszédében Kovács Elvira, a VMS alelnöke. Fontos, hogy megemlékezzünk ilyenkor arra, hogy mi történt a történelem folyamán, és a Zombor ma is egy olyan város, ahol függetlenül attól, hogy valaki kisebbségben van már, sajnos vagy többségben, tiszteletben, egymás mellett együtt élnek úgy a magyarok és szerbek, mint mások. Az eseményen továbbá elhangzott, hogy a következő időszakban is fejlesztenék a térségben az infrastruktúrát, bővítenék a falugazdász hálózatot, és a minőségi ivóvizet is biztosítani szeretnék mindenki számára.
Programbemutató nyílt órát tartott a Logis School Nemzetközi Programozóiskola zentai kirendeltsége Adán. A nagy érdeklődésre való tekintettel február végétől Adán is lehetőségük van a programozást kedvelő fiataloknak részt venni a kurzusokon. Tápai Árpád 12 éves fiát kísért el a program bemutatójára. Örömmel veszi, hogy ezentúl Adán is lehetősége van a gyermekeknek az iskola által szórakoztatóan és könnyen érthető módon a programozást elsajátítani. Szülőként azért tartom ezt fontosnak, mert ugye a 21. században enélkül úgymond kicsit írástudatlannak számítanának, és itt kellőképpen felkészítik őket a modern kor kihívásaira. A Nemzetközi Programozó Iskola kurzusai helyben az adai oktatási intézményekkel, a helyi Csekkároly Általános Iskolával és a Műszaki Iskolával, valamint a Termometer vállalattal együttműködve valósulnak meg. A zentai Logis School programozó iskola Adán is megnyitotta a kapuit, és az adai általános iskolában ad helyet a programozói óráknak. Tulajdonképpen itt az adai műszaki iskolának annyi a szerepelben, hogy iskolánk tanulói, az oktatók, a felkészítő tanárok. A programozás nagyon fontosnak tartom, informatikus révém számomra, tehát ez a jövő kulcsa tulajdonképpen, és mi is ösztönözzük tanulóinkat, hogy minél több programozási nyelvet megtanuljanak. A Logis School iskola jelenleg a világ több pontján működik. A zentai kirendeltség Szerbiában elsőként 5 évvel ezelőtt nyitotta meg kapuit. Céljuk, hogy kurzusaik által a kisiskolásokat felkészítsék a jelen és a jövő kihívásaira. A tananyag úgy van kidolgozva, hogy korosztályhoz van szabva, de gyakorlatilag mindenki programozni tanul, eleinte egyszerűbb projekteket készítenek, később összetetteket, és néhány fázis van, eleinte blokk szisztémbe dolgoznak, később mixbe, majd végül átérnek a valós klasszikus kódolásra. Az iskola kurzusai a programozás elsajátítása mellett segítik a logika és a kreativitás fejlesztését is, így felkészülten saját projektek létrehozására lesznek képesek a gyermekek. A Szalakóta és annak élőhelye a témája a Topolyai Arkusz Környezetvédő Egyesület által meghirdetett természetismereti rajzpályázatnak. Ezen általános iskolások vehetnek részt. Pályázni az ország egész területéről lehet, illetve külföldről is várják a pályamunkákat. A téma fontosságát és aktualitását az is bizonyítja, hogy a Szalakóta egész Európában küzd a fennmaradásért, mivel korábbi élőhelyeinek nagy részét az ember átformálta vagy teljesen tönkretette. A művek postáradási határideje 2023. április 7-e. További részletek az Egyesület honlapján, az arkusz.org.rs oldalon. . 377. hetét kezdte meg Novák Djokovic az ATP világranglista élén, ezzel utolérte az abszolút rekordert, a német Steffi Grafot. A szerb teniszezőnek már csak egy hétre van szüksége ahhoz, hogy átvegye az abszolút rekorder címet az ATP, illetve a WTA listán. Az örök ranglistán a harmadik helyet Martina Navratilova, a csehszlovák születésű amerikai sportoló foglalja el 322 héttel. A negyedik pedig Serena Williams, aki 319 hetet töltött a teniszvilág élén. Eddig tartott a híradó, érkezzenek még egyszer a nap kiemelt hírei címszavakban. BB Plus szintű Szerbia hitelminősítése, tette közzé a Fitch Ratings hitelminősítő. Szerbia is részt vesz Abu Dhabiban a nemzetközi fegyverkezési és hadi kiállításon, a világ egyik legnagyobb ilyen jellegű eseményén. Meglepetés látogatást tett az amerikai elnök Kievben. 61,5 millió dinárral támogatja a tartomány a nemzeti tanácsok működését. Köszönjük, hogy velünk tartottak. További hírek a pannonrtv.com-on. Maradjanak velünk a folytatásban, és szép estét kívánunk a viszontlátásra!